csatorna főtámogatója a Triumph Győr. Szevasztok, elindultunk Szlovéniába, reggel 8 órakor indultunk Győrből 7 fokba, nem volt túl acélos, meleg, jó idő, de hát ezt tudtuk, hogy azért ilyenkor húsvétkor még elég változatos az idő. Most már átléptünk Ausztriába, és megálltunk reggelizni. Itt már 12-13 fok van, itt-ott fújdogál a szél, nem túl vészes, úgyhogy lehet haladni. Délután 4 óra körül érünk Szlovéniába. Ausztriában Rádulpasszon keresztül fogunk belépni Szlovéniába, majd Ljubljana, Postojnán keresztül fogunk lemenni Izola városába, ott fogunk aludni 3 éjszaka, de elmegyünk majd Triestbe, elmegyünk Kres szigetére, hogy egy kicsit csavargunk itt vagy ott a környéken. Szevasztok, megérkeztünk Szlovéniába, Izolára, elfoglaltuk a szállást, igazán jó kis patent szállás sikerült találni a Bookingon. Én már napok óta nézegettem egész héten a szállásokat, és ilyen 200 000 forint körüli áron voltak a szállások 3 éjszakára itt Szlovéniába a tengerpartokon. Majd egyszer csak este folyamán mobilon sikerült foglalni 133 000 forintért szállást, és ha megnézitek, csak mutatom, hogy ilyen a szállásunk, ilyen a kikötői, teljesen a kikötő legvégébe van egy szállásunk, a szálló neve pedig Hotel Marina. Innen fogunk gyakorlatilag csillagtúrázni hol Kresre, hol Triestbe, de az is lehet, hogy egyik nap pedig inkább megpróbáljuk a Vršici hágóra felmenni. Már egyébként messziről az látszik, hogy ott mindenfelé hó van, de miért ne próbáljuk meg. Úgyhogy hajrá tovább, szevasztok! Cold showers in the morning, vodka at night. I'm a levitating ghost now, doing alright. Living it up, letting you down, lagging away. Cold glass on the street. Jó reggelt, szevasztok! Meg volt az első
éjszakánk, nagyon kényelmes a szállodánk, nagyon bőséges volt a reggeli, úgyhogy nagyon kényelmesen voltunk az éjszaka folyamán, és ha itt pedig megnézitek, ott pedig már készülődnek a helyi horgászok, illetve ilyen kézműves mézeket lehet venni. A helyi horgászok, halászok hozzák ki ide a fogásukat jégre rakva a rák, a kagyló, a hal. Úgyhogy itt minden szombaton kijönnek és kiteszik ide az árujukat a kikötő legvégébe. Úgyhogy ilyen kis szupi helyen vagyunk. Ma pedig már valószínűleg, hogy megnézzük a Vršjici-hágót, nekem nagy kérdés az, hogy föl lehet-e menni, vagy ha föl lehet menni, akkor ha föl lehet menni, akkor pedig mennyire havas, vagy mennyire sem, mennyire járható, vagy mennyire sem. Úgyhogy szerintem ez lesz a mai napi etapunk. Szevasztok! Szevasztok! Itt vagyunk a Vršjici-hágón, és amit itt mögöttem láttok, ilyen méteres hófalak mellett lehet felmenni, és nézzétek csak, itt azért jönnek a motorosok, méteres hófalba kanyargunk, de valójában csak az utolsó 150-200 méter az, ami ilyen hófalas, gyakorlatilag 1300 métertől felfelé vannak hófalak, addig egyébként 18-17 fokba lehet motorozni, és egyébként rohadt sokan vannak fent itt a Vršjici-hágón. Gyakorlatilag nem tudtunk megállni a hágó tetején, egyszerűen nincs parkolóhely, autósok, ezer szám vannak, motorosok is vannak néhányan, és mondom, ahogy látjátok, ilyen méteres hófalak között motorozunk, úgyhogy nagyon érdekes, meg nagyon élménydús napunk van ma is. Egyébként meg itt fent 13-14 fok van, lent a városokban meg ilyen 18, tehát igazából teljesen jó időnk van, csak egy kis betekintést akartam, hogy azért itt fönt meg hó van. Na, szevasztok! Buttoned up, murdered you in cold blood, but I brought you back to life.
in LA. Csat volt. Ajaj. Volt egy kis pitty-putty. Come back around. It's so delusional. Here we are in your car, driving down the boulevard, and it's so beautiful. Hey, they call it chaos, me, I call it love. It don't have to make sense, let them stare at us. If your love is poison, down the hatch, 'cause we're a match made in LA. Hát szevasztok, hazaérkeztünk, és itt a kikötőben, amire azt gondoltuk, hogy reggel micsoda ilyen sátras, kézműves, nem is tudom, piac lesz. Ez egy hatalmas dzsemboriba torkolott, és itt, amit láttok, ez egy ilyen diszkóhajó. Szenzációs. Bementünk, tele van fiatallal, egyébként ezekben a sátorokba, vagy sátrakba. Mert rosszul éreztük magunkat, mert tele van fiatallal. Igen, kijöttünk, mert tele van fiatallal, mondja a feleségem messziről. Szóval bementünk ebbe a kikötő részbe, tele van fiatallal, full dzsembori az egész, megy a duc-duc zene, de full jól lehet magadat érezni. És egyébként ezekben a sátrakban ilyen kis kóstolókat lehet kérni, kalamárítól kezdve a tonhalsztéken át minden van, de szenzációs hangulat van, tele van az egész kikötő. Jó reggelt, szevasztok! Vasárnap van, húsvét vasárnap. Nagyon csendes és nyugodt a város, és bármerre néztek egyébként emberek még alszanak pedig, vagyis hát nem tudom, hogy alszanak, de nincsenek az utcákon. Reggel 8 óra 4:49 van. Ma egy kicsit ilyen lazább napot tartunk, kicsit sokáig pihentünk, mi is egy kicsit lassabbak vagyunk ma reggel. Úgyhogy ma szerintem egy ilyen Triest lesz, elmegyünk egy kicsit kávézni, Triest, megnézzük a Miramar kastélyt, aztán úgy fogunk hazajönni. Take me where I've never been before. I like it when you're sweet, but when you're bad, I like it more. Take all my attention like it's going out of style. I want my mind running wild. If it doesn't kill me, make it stronger. Better make it stronger. And love me like you mean
Sziasztok! Elindultunk hazafelé reggel, olyan 9 óra körül indultunk Izoláról, és amit itt mögöttem láttok, ez a B69-es út Lavamünd felé kanyarogtunk. Gyakorlatilag majdnem ugyanerre jöttünk most hazafelé, mint amikor jöttünk, ugyanúgy a 4-esen léptünk be gyakorlatilag Szlovéniába. Most a 4-esen léptünk ki, csak egy picit eljöttünk Dravográdnál balra, és akkor így a B69-es úton a lavamündi kanyargást meg tudtuk ejteni. Ez itt mögöttem a Szoboti jégtó, nagyon alacsonyan van a szintje. Nagyjából nekünk innen még egy ilyen 3 óra az út.